Üdvözlöm, felség! Ön most 1433-ban Rómában tartózkodik frissen megkoronázva császárként. Hatalmas birodalmat irányít, de egyre nagyobb fenyegetést jelentenek a törökök. Milyen lépéseket tervez a védekezés érdekében? Üdvözlöm! Valóban a törökök egyre nagyobb veszélyt jelentenek Európára. Elsődleges célom a végvárrendszer megerősítése, valamint a keresztény uralkodók összefogásának ösztönzése. Az 1396-os nikápai csatából tanulva tudom, hogy a fegyelmezetlen sereg nem elég. Ezért fontos az új stratégiák kidolgozása és a hadsereg folyamatos fejlesztése. Úgy tudjuk, nagy hangsúlyt fektet a városok támogatására is. Miért tartja ezt kiemelkedően fontosnak? A városok a gazdaság és a hadsereg hátországát jelentik. Ha a városok erősek, virágzó kereskedelmet folytathatnak, ami pénzügyi stabilitást teremt a birodalom számára. Emellett a városok polgárai képesek fegyveres erőket kiállítani, és védőfalakkal megerősíteni településeiket. Kulcs szerepet játszanak a törökök elleni védekezésben. Eddig főként a politikáról és a hadászat fontosságáról beszéltünk. Most hadd kérdezzek valami személyesebbet. Uralkodóként rengeteget utazik és háborúzik. Hogyan tudja ezt összeegyeztetni a családi életével? Nem könnyű, a hatalom felelősséggel jár, és ez sokszor azt jelenti, hogy hosszú hónapokig távol kell lennem szeretteimtől. Feleségem, Cillei Borbála, fontos társam ebben, de az uralkodói lét gyakran magányos küldetés. És végül egy könnyebb kérdés. Ha tehetné, milyen helyen pihenne meg legszívesebben a birodalomban? Ebben a gyönyörű birodalomban nem egyszerű választani, de ha lehetne, akkor egy dunaparti várban. Köszönjük az interjút, felség! Én köszönöm az érdeklődést.